most a 12. D-osztálynak a műsora következik. Fele annyian vagyunk, mint az előbb látott 11-esek, úgyhogy fele annyi időt fogunk a színpadon tölteni. De a szívvel, lélekkel hoztuk, amit hoztunk, ezzel kívánom mindenkinek boldog karácsony. És most szeretném megemlíteni, hogy nekünk is lesz egy közös dalunk, aminek a betanítását majd Tényi tanár úrnak ezúton is nagyon szépen megköszönöm. Visszatérek-e valaha? Szentes, szentes. Soha többet nem jövök vissza ide. Emlékeztek mi? Amikor 9-esek voltunk. Mi volt akkor? 9-esek voltunk. Elhull a világ, elirannik az élet. Tanulni. Elképzelem, milyen lesz az élet 200 év múlva, amikor minden diák tanulni fog. És nem csak úgy immelámmal, hanem hittel, bizonyossággal. Egy szerűbő beletetve beleménnyel. És mennyi új találmány megjelenik. Ott lesz piádokra a töltsér. A tudást palackozni fogják. Ebbe lesz a matek, ebbe a fizika, ebbe meg a kémia. És a diákok csak úgy öntik a tudást a fejükbe a töltséren keresztül. 200 év múlva tanár és tanuló legjobb barátok lesznek! Ó, micsoda világ lesz az! 200 év még elképzelni is nehéz. Szerencsét szerelem akkor is lesz a földön. Nem bírom, cifu, én szerelmes vagyok veléd. Hát rendezek az élet megrontója. Brenda, szerinted nem vettem észre, hogy hogy nézel rá mindig szünetbe. Viszont szerelmedet nem tudok viszonozni. Az én szívem már másik. Milyen nehéz dolog a viszonzatlan szerelem. Mennyit kell az embernek szenvedni? Én is epekedem! Viktória! Tudnál viszont szeretni? Lennél a feleségem? 18 évesen? Még a kipit sem végezte be. Tanulni kell, tanulni. Különben sem viszonozhatom a vonzalmadat. Az én szívem másért dobog. De az nekem nem szabad. Majd 200 év múlva! Fiatalok voltunk, bogók és szerelmesek. Most pedig kezdjük el a teadélutánunkat. Kis Dorina fog a 4 év buliairól beszélni nekünk.
héten gondolkodtam, mikor ültem az iskolapadban, és kettest kaptam a matekomra. Jön a szombat, jön a péntek, jön a jókedv, veled bulizom majd, de bulizom majd a haverokkal. Buli, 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 jön a buli, buli szombat este, jön a szombat este. Gyere, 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 ne maradj le, gyere, ne maradj le. Apu eltilt, anyu ordít, nem engednek el, csak ha a kettest egy hármasra kijavítom. Egész héten matekoztam. Gyakoroltam, hogy a kettest, én, hogy a kettest kijavítsam, és négyest kaptam. Buli, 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 jön a buli, buli szombat este, jön a szombat este. Gyere, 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 ne maradj le, gyere, ne maradj le. Buli, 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 jön a buli, buli szombat este, jön a szombat este. Gyere, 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 ne maradj le, gyere, ne maradj le. Hogy újra hívsz egyszer.
Itt hagytál az ég tudja miért. Itt hagytál az ég tudja miért. Szemedben látni a vágyat, amivel kértél. Akarom tudni, hogy mellettem soha nem féltél. Itt hagytál az ég tudja miért. Itt hagytál az ég tudja miért. Akarom tudni, hogy újra hívsz, újra hívsz egyszer. Itt hagytál az ég tudja miért. Itt hagytál az ég tudja miért. Szemedben látni a vágyat, amivel kértél. Akarom tudni, hogy mellettem soha nem féltél. Itt hagytál az ég tudja miért. Itt hagytál az ég tudja miért. Most pedig Pásztor Máté következik, akit valószínűleg utoljára hallunk elolvasni. És elsőnek. Közben azt megjegyzem, mert az kimaradt, és fontos, hogy cigány költők verseit fogom felolvasni, mert úgy éreztem, hogy én ezt szeretném csinálni. Hát jó. Ja, és csak három lesz, úgyhogy nem kell megérni. Burai Katalin. Kijelentések. Igaz a rongyok, renyhesége, a rendre vágyakoznak megkopottan, mint a sejmek álnok cselszövése, az elfogadott elfogadhatatlan. Fodrozódó mocskos pocsolyában szebb az arc kínlódó gyűrődése, mint építő jellegű hallgatással a szempillák bájos lebegése. Inkább az áttetsző vékony mellkas, amíg csákány sem szakíthatja át. Inkább a beletaposó vérhas, de nem az öntudatlan jól lakás. Inkább a közölhetetlen én, ha összetartja az egyediség. Csoli Daróczi József. Kérdés. Töltöttél ropogó szalmán decemberi éjszakát ott, ahol sóhajat takarós rácsüt a hold az ajtóréseken. Töltöttél tavaszi délután cigány soron, ahol a pöjti szélkenyér színűre cserzi az arcot. Láttál bölcsőt a tengeren? Láttál már csupasz szívet dobogni vértelen tenyereken? Láttál anyja mélyéből kitépett magzatot csillaghajón átlépni a jövő századot?
Láttál-e fehér ruhás mennyasszony táncolni ravatalon? Éltél már közönkenyére, mint az, kinek homlokán ég a megvetés, mert rátapad a múlt? Tudod, hogy nekem is fáj, ha arcomba lépsz? Tudod, hogy én ismerlek? Míg te rólam semmit, rólad én mindent tudok. Tudod, hogy ami benned, ami bennem neked. Tudod, hogy ami neked, bennem más világ. Nekem ostor egy valóság. Szepesi József egy kutyához. Jó sorsod van, te kutya. Gazdad lót fut robottól, ázik, fázik, a gutta keringeti valahol. És te csak honítsz, te gutta? Miért szűk a kutya úr? Család kéne vadszuka, gyereksírás rossz pokol. Cseréljünk sorsot, ostoba. Nyakörvet dobd lementen, kösd rám a pórázt és nosza, légy ember én helyettem. Tarts sok barátod, szeretőt, vedd egy pálinkát, faj sokat. Légy ember, mint én azelőtt, és kutyául érzed magadat. Thank you.
búcsút veszünk immár. Még néhány hónap aztán. Bizony, búcsút veszünk. Még néhány hónap aztán. Ó, a búcsú! Mindig eszembe jut, mikor 9-ben Flóra elment az osztályból. Kema vagy háromszor elbúcsúztatta Dórát. Igen. Amikor a tanárok még a nevünket se tudták, milyen szép idők voltak. Mennyi emlék! Amikor Töri kitört a tűziadó, Matos meg így szólt, azért még ezt a mondatot elmondom. Tanulni kell, tanulni. Majd 200 év múlva. Fiatalok voltunk, bogók és szerelmesek. Bödők, hányszor, de hányszor megked a házszékezét? Majd 200 év múlva. A koleszban úgy aludt el, hogy a telefonját szorongatta, és közben házszék fotója volt a képernyőn. És Tom Csányi a mai napig azt hiszi, hogy a gések gurították a solygolyót a kurcába. Emlékeztek még, amikor tizedikesek voltunk? Mi volt akkor? Tizedikesek voltunk. Ábrándozás az élet megrontója. Elhull a virág, eliramlik az élet. Most pedig következzék Kis Dorina és Bödő Benyamin utolsó szólója. Szó, egy sem jó,
egy meg nem bánt bőr, szabad szárnyakkal száll. Legyen már, mint kívánsz, tudom, angyalt nem válsz. Ez egy öltöki tánc. Molnár Tímea. Magány. Ráült a csend a kertemre, s kényelmesen elhelyezkedett benne. Ráfonta magát a lelkemre. Nem tud szakadni, hiába szeretne. Helyette csak az ég szakad. Dörög. Úgy éri, ömlik belőle. Ömlik a magány. Zuhog a kertemre. Talán szivárvány lesz ezután, de a föld sosem felejti. Egyszer esett, s fog még ezután is. Esik, majd eláll. Addig csak a csend horog és a homály. Hogyan is legyek nélküled? Hisz villámjő és hurrikán is mindent elsöpör. Mint a szélvész karolná át. Aztán eljön a napsugár, a csodálatos csillogó fény, káprázni fog a táj, és elfelejti azt, amit itt hagytál. Most pedig Wagner Dóra gyönyörű hangját is utoljára hallhatjuk. Thank you.
De, ha minden igaz, utoljára. Vannak kockázatok, amelyeket sohasem szabad vállalni. Például az emberiség kipusztulását. Hogy a világa már birtokában lévő fegyverekkel mit kezd? Tudjuk. Hogy mihez kezdene azokkal, amiket én tennék lehetővé. Könnyű elképzelni. Én ennek a felismerésnek rendeltem alá az életemet. Feleségem volt és 3 gyermekem. Az egyetemen dicsőség várt, az iparban pénz. De mindkét út túlságosan veszedelmesnek bizonyult. Nyilvánosságra kellett volna hoznom a munkámat, és annak tudományunk katasztrófája és gazdaságunk szerkezetének összeomlása lett volna az eredménye. A felelősség más útra kényszerített. Ott hagytam a tudományos karriert, ott hagytam az ipart, sorsára bíztam a családomat. A csörgő sipkát választottam. Kijelentettem, hogy Salamon király megjelent nekem, és tüstént a bolondok házába zártak. Az értelem követelte ezt a lépést. Tudományunkban elérkeztünk a minden megismerhető határáig. Ismerünk néhány kézzelfogható szabályt, néhány alapösszefüggést a különben érthetetlen jelenségek között. De nem többet. Minden, ami ezen túl van, a létezés hatalmas része, ismeretlen maradt. Utunk végére értünk, de a világ még nem jutott el idáig. Előre küzdöttük magunkat, ám senki sem követett bennünket. Légüres térben lebegünk. Tudásunk veszélyessé, ismeretünk halálossá vált. Nekünk, fizikusoknak egyetlen lehetőségünk maradt. A kapituláció a valóság elől. Ez a valóság nem méltó hozzánk, és bennünk falba ütközik. Vissza kell vennünk a tudásunkat. És én már visszavettem. Nektek sincsen más lehetőségetek.
This one's for you. I think I made it. I think I made it. I think I made it, cause I'm always smiling and you are the reason now. Girl, I can't explain it. It's all in the timing. I had to get low, I had to get low. I had to get back, I had to report, I had to get fast. Cause you are just that, you that. Girl, you share your truth with me, and I find it true, amused. You in the cool with me. Can't throw a diamond, I'm making a diamond. I got me a girl, she don't want a diamond. A daily reminder of the heart of God. Like, what did you find? Good look at my nigga, everything around me I took it. Give it only my niggas I knew. And a few niggas I thought I knew better. Like on my bitch, you thought this was better. But you don't want to stop that shit on my necks. Throw me a step backwards. Nigga shark with a shark with love. Like a drum needs to be the best actors. Thought that I let off acting. The jump out of it is so happy, so happy. My niggas months like fear things, they're still dreaming. And I deserve it too, you would know just so what happens. I think I made it. I think I made it, cause I'm always smiling. And you are the reason now, girl, I can't explain it. It's all in the timing, I had to get low, I had to get low. I had to get back, I had to report, I had to get back. Cause you were just there, you share your truth with me. And I found the truth, abuse, you in the coop with me. La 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 la. I can't explain it. It's all in the timing. I had to get low, I had to get low. I had to get back, I had to resort to turning my back. I'm doing just that, true that. I thought it was true with me, but that wasn't true. The proof, you in the cool with me. God, shot for the cause, damn me, how would it possible odds? Put an obstacle course up, look, and I conquer them all, conquer them all. With minimal efforts, I'm pressure, it's like a drop. Fuck, it's been in my record so heavy, I'm tough on the fall. I'm stuck in a rock in a hard place though. Is it true to say the high low, the low with the fall? When I dropped to the floor, the night could go was on cue. I thought that I saw long till I saw you, and I call you. When the sun shines and the rain dries up, I'm a pink boob, a few upbeat on chain tighter. In the backyard with a muzzle on, stay away, and I'm going on trip, waiting on you to come through just like you do. Well, I think I made it. I think I made it, cause I'm always smiling. If you were the reason that, girl, I can't explain it. It's all in the timing, I had to get low, I had to get low. I had to get back, I had to report, I had to get fast. Cause you were just there, you see your truth in me. And I find the truth, I'm you, you in the coop with me. La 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 la. Emlékeztek még? Amikor 11-esen voltunk.
Mi volt akkor? Tizenegyedikesek voltunk. Elmegyek. Tényleg elmegyek. De milyen úton indulok, még nem tudom. Elhagyom otthonom, még a jó barátoktól sem búcsúzom. Ábrándozás az élet megmondója. Miért mondogatom folyton? Tanulni kell, tanulni, tanulni, tanulni. Majd 200 év múlva! Elhull a virág, elíramlik az élet. Igen, igen. Elmegyünk, és rövös az út, ami előttünk áll. Csak érettségi felvételi nyelvvizsga. De bíznunk kell egy fényesebb jövőben. A jövő, amikor majd mini szoknyában és tűsarkúban járok dolgozni. Amikor majd kobaszra borotválom a fejemet. Amikor majd az ELTE matek tanszékét fogom vezetni. Amikor már majd kísértetiesen Zambó Jimmy-re fogok hasonlítani. Amikor majd Ráfini Rockor utca lesz a szavába vágva mondjuk! Pedig majd haladon fogom már kell kihúzni minden egyes szót! Amikor majd hullók karikát bölgetek a gyakamon, a derekamon, a csípőmön, miközben 20 méter magas hullókok le egy csilláról, csak a jobb lábom ujjával tartom magamat. Amikor majd mindenhova időben odaig. Amikor majd csak úgy ülök a tévé előtt, és csipszel, meg cukros üdítőkkel tömöm magam. Amikor majd olyan nagy leszek, hogy magas Petire is ráverek kétszer. Akkor majd... akkor is bojlertestem lesz És amikor majd egyetlen versenyre sem jelentkezem. Amikor majd egy hosszú combú természetes szőke kifutó modell leszel. Amikor majd egy arab sejt leszek Kuvaiban. Négy feleséggel! Amikor majd végre eldöntöm, hogy mi az akarok kettegezhetetlenül. És a jövő, amikor majd egy olyan drámai és osztály próbán fogok részt venni, ahol mindenki ott van! Mint ahogy én.